Trianon 100 éves évfordulója kapcsán elhatároztam, hogy végigkövetem a békeküldöttség útját a nemrég napvilágot látott Wettstein napló alapján. Természetesen, ahogy anno a diplomaták, én is vonattal vágtam neki a hosszú útnak. Végre megérkeztem, itt vagyok Párizsban. Elég durva volt ez a vonatút, de belesmerek gondolni, hogy ez régebben mennyivel hosszabb volt és körülményesebb. De lényeg, hogy itt vagyunk, ez itt mögöttem a párizsi keleti pályaudvar, ide érkezett a küldöttség január 7-én, és itt már várta őket Henry vagy Henri ezredes, kinek hogy, aki gyakorlatilag katonai kísérettel vitte őket a szállásra, és onnantól kezdve mondhatni házi őrizetben voltak. Megérkeztünk ide Nuit-be, mögöttem látható az épület, ahol el voltak szállásolva. Ugye, ahogy mondtam, házőrizetben voltak. Ez annyit jelentett, hogy itt Nuit-ben, illetve a melltévő parkban, a Bois de Boulogne-ben, remélem jól ejtettem, szóval itt volt kijárási engedélyük. Mindenhol máshova csak kísérettel mehettek, illetve ha levelezni szerettek volna külső emberekkel, az csak is Henri ezredesen keresztül, aki átnézte, cenzúrázta, stb. Az összes levelet, szóval eléggé meg volt kötve a kezük. Naplóban konkrétan napi szinten le van írva, hogy kikkel próbáltak meg kapcsolatot teremteni, kivel próbáltak beszélni, hogy kicsit járjon közbe ugye itt a béketárgyalásokkal kapcsolatban. Sajnos mindenkitől azt a választ kapták, hogy valószínűleg területi revízió nem nagyon lesz, gazdaságra lehet számítani, de hát azért ugye a remény hal meg utoljára. És hogyha már itt vagyunk, akkor nézzük meg, hogy hova tudtak végül is kijárni a diplomaták. Ebben a szép parkban, állítólag Párizs egyik legnagyobb parkja, nézzük meg! Mögöttem látható épületben, a külügyminisztériumban mondta el január 16-án gróf Aponyi a híres beszédét angolul, franciául, olaszul, ami elég nagy hatással volt a jelenlévőkre, olyannyira, hogy elvileg nem lett volna szabad úgymond kérdéseket feltenni, vagy akármilyen vitába bocsátkozni a beszéd után. Az angoloktól bizonyos Lloyd George mégis kérdést tett föl, mégpedig az érdekelte, hogy az elcsatolt területeken a magyarság százaléka, illetve a lakosság hogyan alakul. Ekkor került elő a híres vörös térkép. Sajnos a termet magát nem tudjuk megnézni, hogy ez egy állami épület, viszont évente egyszer, szeptember 3-án nyitva van, akkor be lehet menni, sajnos ez most elmarad. A hónapokig tartó tárgyalások után a békedelegátusok itt maradt létszáma minimálisra csökkent, így egy másik szállást kellett keresniük.
Mivel a béke aláírásáig Párizsban nem költözhettek, így Versailles-ban, a kastély tőszomszédságában álló hotelben kaptak szállást, ezen felül pedig megszűnt a kijárási korlátozásuk, így szabadon járattak most már Versailles-ban és Párizsban is. Mögöttem van az a hatalmas kert, amit leírni nagyon nehéz, és meg fogom mutatni, hogy akkora távolságok vannak, hogy gyakorlatilag érdemes valamilyen elektromos vagy bármilyen járművet bérelni, mert gyarog esélytelen bejárni. A tilani kastélyok, ugye van egy kicsi, van egy nagy, a nagyban volt az aláírás, az pedig hát arrafelé van, nagyjából 25 perc sétára. És itt a mi kis Trianon tematikájú útunk is véget ért, remélem tetszett. Ha esetleg bármilyen kapcsolatban kérdésetek lenne, írjátok le kommentbe, tudjátok, hogy mindig válaszolok, és hát találkozunk legközelebb. Szevasztok!